Hát nagyon ügyes vagy, az az igazság. Hát ezen a jégen nem is tudom, hogy majd korcsolyázott valaki előttünk. Szerinted? Mit szólsz? Még bejött egy gyerek. Kislány, igen. Ügyes vagy, igen. Vajon itt marad az a lány? Itt benn marad? Mi ott is bejött? Hát mindenki észrevette, hogy mi bejöttünk, és eljött más is. Felavattuk a jeget. Igen, várjalak meg. Micsoda? Ja, lökjelek? Tudod, most egy filmecskét készítek. Ahhoz, hogy lökjelek, abba kell hagyjam a filmezést. Még egy picit próbálsz korcsolyozni egyedül? Lássuk, még kik jöttek át? Gyerekek, apukák, anyukák. Igen, mert csúszik. Azt mondja, az apuka, vagy fiú. Hogy? Ki is mentek, mert azt mondják, hogy ott túl jobban tudnak korcsolyázni. Ott a másik jégen. Mert az nem ennyire csúszós. De te ügyes vagy, te még ezen a csúszós jégen is tudsz korcsolyázni. Bizony, átmegyünk a másikra is? Gyere, nézzük meg, készítsünk ott is egy filmet. Gyere, filmezek tovább. Nem, itt maradsz? Jó, akkor maradj itt. Na, vigyorogj egyet. Na jó, kész, abba hagyom akkor.